Fantasztikus volt látni ezt a rengeteg fiatalt, ahogy együtt dolgoztak a projekt munkájukon, ami most tényleg megvalósulhat és repülhet. A Kenset verseny játékos formában tanítja meg a fiataloknak, hogy milyen lépéseken keresztül hogyan definiálunk egy műhold feladatot, és azt hogyan tervezzük meg. Itt összegyűlik ez a rengeteg középiskolás diák, akik a műszaki terület iránt érdeklődnek, és itt igazán kipróbálhatják magukat egy hús-vér műholdmisszióban, és megtudhatják, hogy mire képesek, mielőtt még elmennének egyetemre. Számomra a Kenset verseny a létező legjobb középiskolai mérnökversenyt jelenti. Lesz egy működő eszköz, ami csinál valamit, tud valamit, kézbefogható. Ez egy hatalmas tudás és nagy élmény. Mint régi versenyző, egy óriási nagy lehetőség kapcsolatépítés szempontjából is, ismerkedés szempontjából is. Nagyon nagy izgalmas lehetőségeket rejt magában az egész űripar, és az, hogy ebbe belekóstolhatnak a fiatalok. Kenset ist für mich viel mehr als nur die technische Fähigkeit, einen Satelliten zu bauen. Es ist auch Leute treffen und mit ihnen zu connecten. A Kenset egy olyan lehetőség, amit tudom, hogy muszáj volt megragadnom, mert ez jelenteti a jövőmet, és akár az álmaimat is. Több egyetemről visszahallottuk azt, hogy a legjobb tanulóik azok ex-Kensetesek, ezért csináljuk ezt. Nagyon szeretjük ezt az együttműködést, és mindig várjuk, hogy mikor jön a következő Kenset. Ezen a napon látni azt, hogy 50 csillogó szempár saját műholdjait, saját eszközeivel itt kutatta és mérte. Számomra ez a legjobb dolog a világon. A Kenset verseny az igazi oktatás. És a gyerekeknek szerintem egy óriási nagy élmény, és nekünk szervezőknek is.